Én hoztam a naplómat. És felötlött bennem az a kérdés, hogy vajon egy naplót azt hol érdemes elkezdeni. És én úgy gondolom, hogy mondjuk az elején, de hát minden ember az elején kezdeni a naplóját. Ez túlságosan szokványos. Akkor talán kezdjük a végén a naplót? Hát ez a második gondolat, ami az ember eszébe jut. A harmadik gondolat pedig az, hogy hát akkor talán a közepén. De én úgy gondolom, hogy se nem az elején, se nem a legvégén, de még csak a közepén sem, hanem az örök időben érdemes elkezdeni egy naplót. Akkor nem a múlttal, nem a jövővel, csak nem is a jelennel, hanem az örök pillanattal foglalkozol. Szerintem ez a legizgalmasabb kezdőpontja egy naplónak. Az idő hiszen előttünk az örökké valóság, mégis megfoghatatlan. Ha nem kérdi senki, akkor tudom nagyon jól, hogy mi az idő, de ha el kéne magyarázni, akkor megállnak a szavak, és eláll a gondolat. Ezt már Szent Ágoston is így mondta, és eltelt közben majd 2000 esztendő, de nem lettünk okosabbak az idő természetét illetően. Minden esetre én úgy gondolom, hogy az idő az egy dimenzió. Mondhatnám azt, hogy az idő teret ad az életünknek, hogy így összefonódjon ez a két mértékegység, a tér és az idő. De az idő az kétféleképpen létezik. Aki testi tudatban él, annak egy fenyegető elmúlásként. Aki a lelki mi volt, a örökké valóságában él, legalább ennek a reményében, ennek a tudatában él, annak pedig egy végtelen pályát nyit. Idő vagyok, világok pusztítója, mondja Krishna a Gítában, de én a kimeríthetetlen időként is létezem. Az igazi misztérium az, amikor egyetlen pillanatban megragadjuk az örökké valóságot, amikor az itt az a teljesség, és így az itt és most az a teljesség és az örökké valóság. Ez egy szent pillanat. Lehet, hogy sokat kell várni, amíg előkészül az ember, de maga a megértés az egy szemvillanás. Szinte egy ilyen hirtelen megvilágosodással, egy ráébredéssel lehet talán ezt megérteni. Nem feltétlenül ésszel. Az észnek, rációnak megvan a maga szerepe. Az egész odáig érvényes, amíg eljutunk a határokig. És azon a határon túl, egy más eszközzel lehet csak vizsgálódni. Számomra egy nagyon kedves
gondolat a mester az esőben. Magam elé képzelem, amikor mondjuk egy igazi nagy gurú, egy nagy aszkéta, egy szent ember ott ül mondjuk a kolostor kertjében, és zuhog az eső. Mit csinál ilyenkor a növendék? Még próbálja védeni magát az esőtől, de a mester az kiteszi magát ennek a megpróbáltatásnak. Rezzenéstelen természetesen. Fúj a szél, zuhog az eső, vagy éppen perzseli a nap, neki teljesen mindegy. Ő kijelölte a világ közepét, ő ebben a fókuszpontban van, semmi nem zavarja. Már átázott a vállán az inge, hozzátapad a bőréhez, ahogy lélegzik néha, elszakad ez a letapadt ing, aztán újra visszasimul a testére, és a növendék az készül. Próbálja összeszedni az összes erejét, próbálja legyőzni önmagát, az ellenállását, hiszen tudja, hogy mi lenne a helyes. Egy hűséges növendék az követi a mesterét. És egy szent pillanatban egyszer csak képes kilépni az eresznek az árnyékából, a védelemből, a vélt biztonságból, és oda telepszik a mestere mellé, és megvárja, hogy az ő testét is átáztassa az eső, hogy az ő bőrére is oda tapadjon az ing. Kis különbség még van a mester elázása és a növendék elázása között, mert a mester már közömbös. A növendék még örvend, hogy erős vagyok, meg tudtam tenni. Még mindig magával van elfoglalva, de már követi azt a nagyon erős és nagyon meghatározó példát, ami előtte áll. Persze lopakodva ment oda a mester mögé, de hála Istennek az esőnek a zajában nem hallatszottak a léptei, és nem is melléje telepedett, hanem egy picit mögé, hogy ne zavarja a mestert ebben az elmélyült meditációban. Ez egy nagy átörökítési láncolat. Ha a mester megteszi, a hűséges növendék képes lesz megtenni. És persze, hát mire tanít a mester, vagy mire tanít egy ilyen szituáció? Bőrig kell ázni a lelki fejlődés jegyében? Nem ez a lényeg. Az álhatatosság a lényeg. Hogy az az elszántság meglegyen bennem is, ami a mesterekben, ami az örök mesterben megvan, és talán így az örök növendékben is meg lesz.